Jaj. Folytassuk, srácok, a DSS kalandokat. Legutóbb memóriákról jártunk, és próbáltuk egyre gyengébbé és gyengébbé tenni Vendriket. Az a helyzet, hogy hát olyan Moonlight Swordot tök jó lett volna összeszedni, nagy valószínűséggel nekem az már nem lesz meg ebben a végigjátszásomban, legalábbis ebben a New Game-ben, mert ahhoz újra kéne kezdeni. Ugyanis hát nem hívtuk segítségül az egyik NPC-t, akit segítségül kellett volna hívni, hogy végigvigyük a küldetésén. Úgyhogy hát ez most kimaradt. Jelenleg 43 és fél óránál járok ebbe a karakterbe, 145-ös szintű vagyok. Az ajánlott szint ezekre a területekre egyébként azt hiszem a 115-125-ös szint, úgyhogy szintügyileg teljesen jók vagyunk. Jó lenne még természetesen fejlődni, de nagyjából már minden fontosabb statom a soft capjét elérte, és már a hard capek fele tartunk. Hát igen, OP leszek, tehát annyira, tehát hogy is mondjam, ott lehet hibázni, hogyha nem jó sorrendbe ütök, vagy hogyha nem kerül ki egy-egy támadás. Természetesen így is meggyűlt a bajom egy bosszal. Azt hiszem az a neve, hogy Dark Lurker, aki a Covenantom bossza. A Covenantomat ott látjátok a HP csíkom másik oldalán, ahol nem én vagyok. Tehát, hogy arra fele ott, a pallosommal megpróbálom nektek megmutatni, ott arra fele van. Na, szóval ez a Dark Chasmos Covenant, azt hiszem ez a neve. Három helyre kell menni, három effigy-t kell beáldozni, hogy ezeket a helyeket kiklíreljük. És az utolsónál, vagy legalábbis tök mindegy melyiknél, mert hogyha már mindhármat kiklíreltük, akkor utána már a boss jön. És hát a bossnál kétszer jártunk, elsőre majdnem meghalt, vagy lehet, hogy háromszor jártam. A lényeg, hogy már volt egy olyan közeli egy trájom, hogy már igazából csak két ütés kellett volna neki. Kaptam. Aztán utána még egyszer megpróbáltuk, és hát ott még jobban felsültem, ott még addig se bírtam, mint korábban. Nem tudom, mikor fogok a Dark Lurkernek neki menni, ő egy opcionális boss, és ő egyben a Secret Boss is ebben a játékban. Mert az egyetlen PvE Covenant, ami van, legtöbb Covenant az ilyen PvP-s, az őt tartalmazza, mármint hogy őt lehet vele megölni. Igen, Dark Lurker. Sith valójában. A kalács. Kalács. Te rossz szarkodsz. Megijesztettem. Szóval... memóriákat jártunk, emlékeket jártunk, igen, E-Hunter az emlékjáró, ez volt az előző streamben. Ha minden igaz, még van egy utolsó memória, valakinek a memóriája, hát... Ah, meg is van, hogy hol van. Gyagyaltam rajta, hogy hol lehet, de már meg is van, azt hiszem, hogy hol van. Őt is, azt a memóriát is a Forest of the Fallen Giant-nél kell keresni. És ha meg lesz az összes Giant Soul, azt hiszem 5 van összesen, és én már 4-nél járok. Így van, 4-nél járunk. Meg lesz az 5, akkor Vendriket simán el lehet üfölni. Viszont még a Vendrik ölés előtt azt meg kell néznem, hogy milyen sorrendre érdemes, tehát hogy a sorrendnél mire kell figyelni, hogy hogyan kell ölni a bosszokat, hogy így a legkirályabb végigjátszásom legyen. Azt tudom, hogy valamire kell figyelni a királynőnél, Nasdaránál, vagy nem tudom, hogy hívják vele, mert találkoztunk egyébként. És mivel megöltük a Lordot,
a Giant Lordot, azt hiszem az volt a neve. Ezzel unlockoltuk a Nasdarás fightot. És nem tudom, hogy így a játék utolsó bossainál milyen sorrendet kell figyelni, vagy tehát, hogy a all boss ránt szeretnék csinálni, és hogyha valamit nem jól csinálok, akkor nem tudom megölni az összes boss-t, vagy mit tudom én, ilyenek vannak. Úgyhogy miután kiklíreltük ezt a memóriát, utána meg kell néznem azt, hogy mi a sorrend, mit kell csinálni. Vagy hogyha van köztetek DS2 szakértő, akkor már nyugodtan segíthet ebbe, hogy ha ezt a boss-t megölöm, akkor utána nem tudok valamit csinálni, meg ilyenek. Szóval, hogyha van köztetek ilyen, nyugodtan jelezés, akkor ezeket így megbeszélhetjük. Fú, hányszor felbosszantott engem is, amikor a bossnak egy-két ütés kellett volna, és igen, mert akkor a legkönnyebb mohónak lenni, és azt mondani, hogy most meg lesz, bármi van, meg lesz, az úgy megbüntett téged a játék, hogy csak na. Szia Dandó, egyébként játszani fogok a Diablo 2 Resurrected-del, még a megjelenésig ki kell, hogy találjam, hogy pontosan milyen karaktert akarok. És a megjelenés, akkor lesz egy végjátszás, mert hogy isteni jó lett. Kipróbáltam a bétát, és isteni jó lett a Resurrected. Na jól van, eleget sztorizgattam, eleget meséltem itt, hogy mi történt, mi lesz, hasonló. Lassú vagy, Dave? Lassú. Kis energiaital rád férne. Na, tehát memória keresgélések. Meg még elköltjük ezt a 828 szult. Nem dumálni akartam. Búj. Zöldánk. Azt mondja, kettő ilyet akarok. Bácsak, én rosszalkodik? Jó, nem rosszalkodik. Nem szeretem, hogyha fölmegy a konyhapultra. És nem tudom leszoktatni kalácskát arra, hogy felmenjen a konyhapultra, csak hogyha valami zörgő cuccot rakok rá, de nem akarok mindent körbe rakni kukászsákkal, mert hát akkor elég ocsmányul néz neki a lakás. Ó, jeges kávét azt én is innám. Szia, George! Hát ez ilyen klasszikus, szózas dolog, hogy greedy az ember a végén, farkaskölyök. Csak meg kéne venni azt a Resurrected-et, nagyon adná a feljavított grafikást. Hát figyelj, kakasos. Én most nagyon csúnyát mondok neked, fogjátok be a fületeket. De szerintem jó pár ember igényeit kielégítette a béta. Tehát aki új grafikás Diablóra vágyott, játszott az elmúlt hetekbe vele, azt elég is volt neki. Átélte egy picit, de végigjátszani úgyse játszana végig. Szóval, hogy beletett 8 órát, vagy 10-et, vagy a fene se tudja mennyit így a béta alatt, amíg ingyen volt, az csá. A legtöbb embernek talán erre van egyébként szüksége. Forest of the Fallen Giant, az kell nekünk, így van, és valahova ide kéne jönnünk. Mi az a Megarudi nálam? Hát ez a játék elején, ezt a fegyvert a játék elején szereztem meg, és hát a közepe fele kezdtem el használni. Nagy PvP-zések vannak. Akkor tudtam ezt a nehéz kardot így fölvenni magamra. Most már egy nehezebb páncélzat is van rajtam. Ez egy nagyon-nagyon lassú, de annál erősebb fegyver. Hát... Mások az igények, kakasos. Mások az igények, mások az elvárások, az igények egy-egy játéknál. Szóval aki annak annó szórakoztató volt a Diablo 2, hát, nagyon nehéz elképzelni, hogy azoknak az embereknek továbbra is szórakoztató maradt a játék.
Amúgy nem volt könnyű menet az a Secret Lab-es rendelés, amúgy srácok, tehát, mert Dave is rendelt, meg nem tudom még ki rendelt. Szóljatok nekem, hogyha akartok Secret Lab-es széket rendelni, mert van kuponom. Kettő. Vagy egy. És akkor utána nézek. Sőt, lehet, hogy akkor kéne utána néznem, amikor még senki nem rendelt, mert akkor már tudok okosat mondani. Szóval szóljatok, mert van kuponom. És akkor olcsóban tudtok venni székeket a Secret Lab-ről. Nem ilyen promó meg ilyenek. Bárki kap ilyen kupont, aki egyébként vesz a Secret Lab-től széket. Legalábbis eddig így volt. Szóval szóljatok, írjatok rám, hogy szeretnénk olcsóbban Secret Lab-es széket venni. Szóljatok, és akkor utána járok. Ja, szóval, hogy... Igen. Jó, hát amúgy nem vagyok partner, de... Akár még lehetnék is. Vagy legalábbis affiliate biztosan lehetnék. Szóval, hogyha esetleg már ott vagytok, hogy na jó, akkor kifizetjük a széket, akkor előtte írjatok rám, és akkor én megpróbálok gyorsan válaszolni. Van, hogy egy hónap a gyors válasz, de... Figyelek. Tehát, hogyha csak Secret Lab-ezni akartok, nem az, hogy menjek már, köszöntsem fel a gyerkőcöket ide-oda, Erdélybe, akkor lehet, hogy arra nem tudok olyan gyorsan válaszolni, de a Secret Lab-es kuponról, kuponnal kerestek, arra gyorsan tudok reagálni. Hány száz? Amúgy nem tudom, valami... Minimális dolog, de kedvezmény. Kedvezménynek kedvezmény. Hú, hát... kösz szépen. Na? Shortcut? Szerintetek shortcut lesz itt? Shortcut? Szerintem most dühös lesz. Jaj, ne! Saved. Cicás gyűrű. Hol a cicás gyűrű? Most meghalt abból, hogy... megölte magát! Noob. Na szóval, elvileg... Hát, né, tudom én. Na jó, hát én azt hittem, hogy ez itt lesz. Rip. Nem itt van. Hú, aztán én is ki akarom próbálni, Keros. Igen, a Zweihandert, azt hiszem azzal játszottam végig a DS1-et. Makó. Nálam a cicus még az ajtókat is kinyitja, felugrik a kilincse, kiakad a zár, és addig piszkálja alul az ajtót, amíg ki nem nyitja. Jézusom, Kalácska szerencsére ilyen ajtónyitó képességekkel nem rendelkezik, viszont képzeljétek el, hogy amióta nélkülöztük, ameddig nyaralni voltunk, addig nem volt velünk, és annyira megsértette az, hogy nem velünk volt, vagy legalábbis nem otthon volt, valamelyik a kettő közül, nem tudom eldönteni nála, hogy melyik. Bár szerintem az sértette meg, hogy nem voltunk vele, hogy amint kitesszük a... amint kitennénk a lábunkat a lakásból, megőrül, és futna ki velünk, meg mindent csinál, csak hogy ne menjünk el, úgyhogy viszonyatosan aranyos lett Kalácska. És durva, hogy milyen ragaszkodó is lett egyben. Nagyobb kard nem... Nem, azt mondták, hogy ez a legkisebb. Azt mondták, ez a legkisebb kard. Én a legkisebbet kértem. Nem emlékszem, srácok, hogy milyen memóriáknál voltam meg. Azt hiszem voltam ott a pursuálónál. A pursuálónál voltam.
egy fánál, de hogy a másik fa hol volt? Mi újság amúgy Balú? Nem, nem. Wolf, az a helyzet, hogy te, vagy mondjam úgy inkább, hogy ti vagytok többen, akiknek nem jön be a DS2. Ha ez lesz a srácok. És ez még hozzá a Memory of Vendel, vagy Vamar, vagy akármi. Ahogy néztem, amúgy tényleg mindenki Secret Labs széket rendel, mert ki van írva a honlapon, hogy a megemelkedett a rendelés szám miatt késni fog. Aha, hát figyelj, nekem 3 hónapot kellett várni rá. Na, tök szuper, Balú. Örülök, hogy itt vagy. Mert akar ráférni egy óvodás csoport? Ahhoz még gyúrni kéne, hogy őket megtartsam. És ahogy beszélünk itt a Secret Labről, rögtön küldött valami metaldiszkes e-mailt, vagy mi ez? Mi ez? Metal Desk. Mennyire jön be a Secret Labs szék? Fullos, bár megmondom őszintén, ami leginkább tetszik a székbe, az az, hogy van tartása. Minden más csak extra, de a legjobb az az benne, hogy szék. Működő szék. És nem gagyi ratyi, ami nem bírja a súlyt, vagy éppen nem rendelkezik tartással. Egy husky és a DS2. Hát látod, Kerán? Szevasz, szevasz. Smooth and silky stone. Az enyém az nem volt készleten, egyáltalán nem volt készleten. Amilyet én akartam, ez ugye ez szövet. Tehát nagyon fontos, hogy ez szövetszék. Nem műbőr. Hát több szempontból is. A műbőrön annyira nem látszódik a karmolás, de jobban beleakad a körmek halácskának. Másrészt, hát, nem pálik be a fülem. Hát farkasgölyök, hogyha... Ha teheted, és sokat ülsz, akkor mindenféleképpen áldozni kell egy jobb székre. Na, itt most nem feltétlenül a Secret Labre gondolok, hanem egy jobb székre, hogy ne tedd tönkre a hátadat. Hogy jobb legyen öreg korodra. Ez egy befektetés. Az mondjuk baj. Az elég nagy baj. Ja, a műbőr székeket azokat gyorsan meghozzák. Remélem, hogy lesz elég időm. Ezeket a memorikat időre kell csinálni. Okosan.
Az mondjuk nem jó. Nem hagyták, hogy kijöjjek. Jó, ez... Oké. Okay. Ide kell sietnem. Ide kell sietnem, skacok. Izus kerán. Szóval, egy szó, mint száz, bejön a szék, srácok. Nagyon jó, nagyon kényelmes. Nyilván, akinek fáj a háta, ettől nem fognak megszűnni a hátfájásai, csak nem lesz rosszabb a helyzet. Hát ez rippentyű, így van. Nagyon könnyített a helyzeten amúgy ez a béka. Ez gyönyörű volt. Fellökhetne most is. Jó. Várjunk. Ez jó lesz nekem? Hát végül is jó lehet. Feladat az, hogy itt gyorsan kifussak. Hát nem is akarnak bántani. Na, jobbulás kerán. Hát ez jó volt. Szeretem a Souls-okba azt, hogy így végig lehet szaladni a mindenségen. Volt már! Szia Ági, sziasztok! De nagyon vad vagy, azt tudtad? Betörte az ajtómat. Dobálóstól távol kell menni. De várjál, tehát hogy a gond az az, hogy amikor éppen leütnek, és lent vagyok a földön, akkor elvileg nem tudnak megölni, vagy legalábbis meg tudnak ölni, csak eddig nem ért el addig a fegyverük. Akkor én eddig tévedésbe éltem. Tehát nem mindig szabad elkezdeni nyomkodni azt a gombot, hogy rolloljunk, dodzsoljunk, amikor a földön vagyunk, mert ütések elől tudok, ütéseket tudok így kivédeni. Hát figyelj, talán Dave, ez a fiatalabb generációval lesz jobb ez a szitu, a nyelvtudás. Én nem ezt a fajta ütést vártam. Na, én ezt vártam. Poik. Hát mint a sorozatoknál tölt, amikor nem egyszer jöttek ki a sorozat részek, hanem várnod kellett rá heteket, hónapokat.
Hogy tetszik a mocskatok az új szerelésem? Vagány? Egyetlen pillanat, amikor nem tud sebzést élni, az amikor dodge kurulás vagy. Ja, az a iframe-es dolog, amit próbáltatok magyarázni. Szia, Zakika. Jó. Én úgy gondolom, tehát, hogy itt most az előbb menőztem ezzel a rucival, de vissza fogom váltani, mert nem érzem ezzel magam olyan gyorsnak, és amúgy lehet, hogy csak beképzelem. Lehet, hogy tényleg így van, de úgy sokkal jobban hatnak rám az elemik, vagy nem tudom, a sebességemre. Uha, ez gond. Le is cseréltem a menő szetemet. Úristen, very big. Oké, jók vagyunk, skacok. Ezeket az emlékeket speedrunolni kell. Hát igen, ez a set egyébként olyan poik, mintha rajtam se lenne. Jújjúj. Ő lesz az szerintem. Eddig minden óriásnak, aki eldobta a lelkét, ilyen lila kezű volt. És így van, kétszer kell megtácsítácsizni, hogy... hogy... hogy haza is vigyen. Na! Valószínűleg amúgy az óriások lögdöstek meg annyira, hogy ne tudjak mozogni. Nézd meg. Normális vagy? Na, srácok! Tehát, megvan az 5 Soul of Giant. Na, ha esetleg van DS2 szakértő, vagy valamelyik ötök hirtelen DS2 szakértő lett, ne tartsa magába azt, hogy akkor most... ja, hogy erre is lehetett volna jönni. Azt, hogy akkor most... minek kell jönnie? Mármint tudom, hogy mik közül választhatok, de hogy mi lenne az a sorrend, ami az Old Boss Run-hoz kell. Szia, Roli!
Tehát, hogy most az a V betűs Vendrick jöjjön, vagy rámenjünk a Nasdaq a csajszira, Vendrick csajára, vagy hogy, tehát hogy megvan az összes Soul of Giant. Ja. Így van. És elvileg van valami olyasmi, hogy optional final boss, és az optional final boss, nem tudom, hogy az mindig elérhető-e. Akkor a végén fog jönni a Scholar of the First Sin. Tudom, nem lehet skippelni boss, mert New Game Plus-ban az Bonfire-ban indul. Aha. Na és akkor az a kérdésem, hogy megyek New Game Plus-ba, tehát hogy nehogy átmenjek New Game Plus-ba, mielőtt még DLC-znék. Tehát a Vendrick megölésével, tehát hogyha most megölöm Vendricket, akkor unlockolom a Scholart? Akkor tudok majd vele harcolni? Mazsolának a Bonfire-éből tudok New Game Plus-olni, oké. Okay. Ezt azért kérdezem, mert... A mostani végigjátszásomban egyáltalán nem akarok New Game Plus-ba menni. Az összes boss meg akarom ölni. És... hát... Ja, ennyi. Igazából az összes boss meg legyen ölve. Egy játék alatt. Akkor Vendrick. A final boss után jön opció Bonfire-ba, hogyha szeretnél. Oksa. Köszi. Na hát, srácok. Én nem készültem fel, de ti remélem, hogy igen. Kell nekem... Gavlan. Gavlan deal. És azért kell nekem Gavlan, mert szeretném a mérgét. És Gavlan, hogyha minden igaz, akkor ő... Hát valahol errefele van. Hát így... Ha valami fura neve van, ahol PvP-znek az emberek. Doors of Pharos, na azaz. És még hozzá... A második. Igen, Vendrick a kriptában van. Na jó, akkor ezt rosszul csináltam, mert nem a másodikkal, hanem az első. Doors of Pharos elsője. Köszi szépen, srácok, a hápat. Klippelésre felkészülni, hogy megöljük elsőre Vendricket? Hát az egy vicces fight lesz. Gavlan deal. Szóval, hogy én akarom tőle a mérgező cuccot. Az évök hozzá. Lehet, hogy amúgy egyébként rohadtul nem is kellene. De... Én szeretem az ilyen kenőcsöket. Vendricket most meg lehet ölni, utána jöhetnek a DLC-k, majd Nashadra és a Dark Lurkert a legvégén is, aha. Hát megnézzük majd, srácok. Amúgy megnéztem, hogy ki fogja dobni a Fume-nak a fegyóját, ami az egyik kedvencem, és a DS3-ban is a vége fele van. Meg nagyjából a vége fele lesz elég estérem azt úgy jól kihasználni. De hogy... Tök szívás, hogy a Fiumnak a fegyója az első végigjátszásba már úgy az elején nem lehet nálad. Talán az egyben még be se került. Azt nem tudom, de az egyben nem találkoztam Fiumnak a fegyójával. New Game Plus-ban nem fog automatikusan dobni oksa. Köszi szépen, srácok! Amúgy most már olyan menő vagyok, hogy... Nem is kell visszajönni a Bonfire-okhoz, mert van ingyen a Homeward bónom. Ezt el fogom felejteni egyébként. Hogy ilyenem van. Ez?
Na, arra figyeljetek majd, skacok, hogy ne segítsetek, hogyha nem fontos, hanem muszáj, csak tényleg, hogyha nagyon elakadok, hogy így át tudjam élni a játszit. Jó. Jól van, jók vagyunk szerintem. Egy kicsit izgulok most. Ott lesz a végén Vendrick. Nézd egy... Várjál, ezt most nem értem hirtelen, Zakik, hogy mit írtál. Szerintem egyébként nem gond, hogy a háromtól indult el visszafele. Hát rátesszük a bleed előtt. Ne a bleed előtt tegyük rá. Meg kéne vajazni, akkor megnézzük ezt a poison-est, amúgy lehet, hogy nem jó, de én akkor is ezt rárakom. A muzsika jó. A muzsika jó, skacok. Na hát most már van rá sebzésünk. Ebbe csúnyán beleálltam. Nem jó. Vendrick achievement. Ott is van. Hú. Hú, nem tudom melyik bossnál éreztem ugyanezt, de például az Ancient Dragonnál nem dobogott ennyire a szívem. Talán egyébként az üveglovagnál a szivatós volt, vagy a Velstad, de hát ezen paráztam. Ezen paráztam. Köszi, skacok. A nő a gyengéje. A nő a gyengéje. A Smelter démonnál az volt a... Ez most jó volt, hogy ide jöttem, srácok. Ugye ebben most nem lesz semmiféle bosszozás, igaz? Vagy ez most DLC lesz? Seeker of fire,
the throne. Ez most semmi jól van. Akkor ez ilyen DLC-s dolog lesz, gondolom, vagy majd haladni kell a bosszokkal nyilván. Jól van. Köszi szépen, srácok. Then you must first take the throne. Prove your worth. Find the ancient crowns. Seek adversity and they will be yours. And your wishes. Kellenek az ősi koronák, azt mondja. És el kell foglalnom a trónt, hogy linkelessem a Fire-t. Gondolom ez a döntés, amit meg kell hozni, hogy, hogy hogyan akarom, hogy végződjön a játék, az endingek. Ja. Volt valaki. Ha egy perc alatt meghalt volna, belefér egy klipbe. Na, tök szuper, tök szuper. Most már ez is megvan. Igen, igen, Vendrick volt. Ez ugye az ő emlékezete volt. Az ő memóriája, úgymond. Na, hát... Ja, igen, igen, ezt elfelejtem, Roli, ezt el fogom felejteni. Mondtam is. Ezt sajnos el fogom felejteni. Na! Irány Mazsola. Amit régen néztem meg, srácok, és nagyon bánom, elfeledkeztem a térképről, a játékbeli térképről. Úgyhogy ezt most gyorsan megnézzük, aztán majd visszajövünk fejlődni. Mert kíváncsi vagyok, hogy hogy állnak a tüzek. Ez olyan misztikus egyébként nekem. Nem néztem meg nem is jártam utána. Ezt majd meghagyom a végére, hogyha már végeztem a játékkal, hogy ez hogy működik pontosan. Én úgy látom amúgy, hogy most ez itt meggyulladt. Ez itt most kinek a tüze? Na most az a helyzet, hogy sok mindenkit megöltem. Tehát, hogy... rég néztem. Hogyha valaki esetleg tudja, hogy ez kinek a tüze, ki az, aki begyújtotta, az nyugodtan megmondhatja. Tehát például... Giant Lord lehet, Ancient Dragon lehet, Guardian Dragon szintén lehet, Vendrick is lehet, Velstad is lehet, azt hiszem ennyi. Ez nem értesz? Ezeket így tök jó nézni. Hogy így egyre több láng van. Mit mond a csávó? Ja, tehát azt mondja, hogy egyre több a láng, és nem tudja, hogy mi okozza. Jól van. Tök szuper. Vendrick elsőre meglett, akkor most jön... nem tudom. Most jöhet az, hogy elmegyünk oda, ahol Nashandra volt. Tehát, hogy valószínűleg nem ott lesz a fáj, de dumálunk egy picit. Ezen a térképen látszik, hogy a DS2 Open World játéknak készült. Hát... ilyen fél Open World, nem? Mert azért valamennyire megvan a szabadság, hogy te döntsd el, hogy merre tudsz menni. Ez nem a bonfire-ökre vonatkozik? Az a helyzet, hogy... nem a primal bonfire-ökre vonatkozik. És nem is a sima bonfire-ökre. Mert... a Primal Bonfire-ből kevesebbet gyújtottunk be, és csak a Giant One-oknál volt, illetve három Giant One van összesen. Szóval, hogy én még nem fejtettem meg ennek a titkát, de nem is akarok utána járni, majd kiderül valahogy. Na jól van. Ő...
kastélyba volt, méghozzá erre felem. Kélnek van egy questje, ami a bonfire-ökkel van kapcsolatban. Akkor azt lehet, hogy nem vettem fel. Hát két darab láng van. 7 darab láng van, akkor az utolsó kettőt akkor kaptad, amikor a King's Ringet megszerezted, meg amikor az Ancient Giant adtad neked az SM Mist Heartot. Aha. Aha, aha. Ha 7 darab láng van. Aha, nem. Bocsánat, szarul némítottam le. Oké, mindjárt meg fogjuk nézni majd Merakec, hogy pontosan hány lángunk van. Most szerintem rossz helyre jöttem. Hova is akartam menni? E igen, igen, ez ilyen fél open world a játék. Akkor jól sejtettem. A kastélyban van, De a kastélyon belül talán ez... Vagy most megint ott vagyok? Az első lenne jó? Direkt fel... Nem, a második a jó. De tudjátok miért a második a jó? Vagy lehet, hogy a boss, már a boss után nincsen. Azért jó ez, mert gyakorlatilag ott is vagyok. Vagy ennél van, nézd én közelebbi. Na már nincs itt. El is ment, eltávozott. És mit mond a Chelsea? Mert ugye végig azt mondta, hogy Seek the King, akármi. Na várjál, azért mondtad az elsőt, mert hogy igazából itt voltam. Oké, tehát hogy, ja. Na mindegy. Oké. Jó, körbejártam a dolgokat. Hát a boss, tehát a bossnál volt bonfire, majd a boss után. Jó. Igen. Ha, tehát nem mondott semmi újat. Tehát akkor... akkor azt kéne megnézni, hogy vajon a sárkányoknál mond valami újat? Bocs, egyébként engem tökre érdekelnek az ilyen lóros dolgok, meg hogy melyik NPC mikor mit mond. Szóval azért nem szaladgálok a bossra így rögtön rá. Aha, és már nincs is itt a csajszi. Jó, hát akkor ez így nem jó. Jó. Azt mondtam nektek legutóbb, hogy vannak területek, amiket nem néztem át. Többek között még nem megyek rá a bossra, ne haragudjatok. Van ez a... Aldia's Keep. Aminek a vége errefele van. Ezt még így át akarom nézni. Mert itt vannak dolgok, amiket én még nem vettem fel. És ide fölfele jöttünk. Azt tudtátok egyébként, hogy az Aldia's Keep az... nagyjából egybe van a Shaded Woods-zal, csak pont úgy helyezkednek el, hogy egyikről se lehet látni a másikat. De valaki így feltérképezte, hogy vannak ezek a pályák, és pont egymáson fekszik a két pálya, az Aldia's Keep meg a Shaded Woods is. Csak pont úgy kanyarognak, hogy egyik nem látszódik se az egyik, se a másik. Nagyon komoly, azt mondom, hogy megpróbálom megkeresni nektek azt a képet, de tök durva, hogy ilyenekre figyeltek. Nagyon szeretem egyébként, ahogy így ezt a világot felépítették. Annyira jól meg vannak tervezve mapügyileg. A DS. Szerusz, Dead Eye.
Szerinted ez a legjobb? Hát ezzel most nagyon bevállalós voltam. De meg bele is halunk. Hopp, ez nem az a gomba, amit kerestem. Szinte nagyon-nagyon sokakat eltántorít az, többek között engem is egy kicsit megrémisztett az, hogy... meg kellene egy kicsit a kardomat, a pallosomat, bár felesleges, hogy ha halok, akkor nagyon büntet a játék. Ja, nálam maradtak a lelkek. Klip gyanús pillanat. Ebből úgyse lehet baj. Most van nálam 90 000 szul. Mi baj lehet? Mi baj történt? Meghalunk. Hát úgyse halunk meg. Úgyse halunk meg. Júj! Earthen Peakből felmész egy marha hosszú lifttel Iron Keepbe, ahol minden csupa láva. Várjál. Akarok képet látni magam előtt, hogy... Hogy mi? Ja, aha. Ez jó kérdés egyébként. Szerintem... Dark Souls 3, Dark Souls... Aha. Ja, hát igen, a bosszok azok... Az alabosszok azok, hát hogy is mondjam, nem a legerősebbek. Hát ő most lecuppantja a fejemet. Hát a 108-as sebzés az mi volt? Megkocogtattam a szarvát? Így van, mi baj lehet? Hát ez a játék a lassúsága miatt nehéz ezek szerint, meg ahogy büntet a játék. Meg ahogy büntet minket a játék. Zárva. Az Earthen Peak és az Iron Keep összekötéséről a készítők magyarázkodtak is. Állítólag eredetileg nem ott lett volna az Iron Keep, de át kellett szervezniük a zónákat. Ó! Oh. Mi történt oda bent? Tényleg ők, amúgy ez micsoda? Tehát ez milyen díszítő elem? Tehát, hogy itt a börtönbe zárt, vagy mi az? A bezárt rabok? Ez mi? Ja, hogy őket hallom. Meg ne próbáld!
Szeretem, ahová ezt írják, hogy meg ne próbáld. Na jó. Izé. Én végig akarom játszani még a DS3-at is, srácok. És akkor utána el tudom mondani, hogy melyik volt számomra a legnehezebb Dark Souls. Souls. Mert a DS1 az nem éreztem nehéznek. Volt benne kihívás természetesen, de a DS2 máshogyan nehezebb. Tehát, hogy abban, hogy tényleg, ahogy bünteti a halálokat, amennyivel lassabb például. Nem Budi Matador. Budi Matador, nagyon-nagyon szépen köszön a támogatásodat, Imáron a második hónapja. Üdv újra itt köztünk. A srácok, feregjenek azok a bizonyos szvegek. Hát ez itt zárva van. Zárva van, és azt írták, hogy ogre kell, akkor hozunk ogrét. Hardcore shock party van. Aha. Na látjátok, erre nem gondoltam. Szerintetek ő eljön addig? Jó lenne. Ne dáki, ha-hó, ha-hó. Hát a Nameless King az... Nameless King az engem szivatott, srácok. Úgyhogy ezt a mai napig nem öltem még. Ez nem volt jó ötlet. Hogy mennek a játszik? Jajaj. Hogy mennek a játszik? Jól. Az a helyzet, hogy jól. Siege is tök jól ment. Ó, a puksiját ütöttem meg, és ott nem fáj annyira neki. Úgyhogy... ja, jól mentek a játszik. Köszi a kérdést. Ide majd le kell mennem, de le kell szednem magamról a cuccokat. És ki kell gurulnom majd valahogy onnan. Ez a fegyver pedig benne van a DS3-ba. Lehet, hogy egyébként az egybe is. Olyan creepy, hogy... Na, örülök, hogy itt vagy, Budi Matador. Ez micsoda? Ezek hogy kerültek ide, haló? Ezek nem voltak itt. Ez micsoda? Haló? Ez fura. Jó. Ez meg nem... Ezé, mimik. Malformed shell. Szóval shellt kell keresni. Hát ez egy shield, nem? Miért vannak itt ilyen kővé vált emberek? Ez a kedvencem. Talán gyorsabb lenne, ha rákeresnék. Ott van amúgy. Ó, oda néz. Ez milyen menő fegyver már.
meg kell néznünk. Y-t nyomtam? Azt hiszem, amúgy Y-t nyomtam. Csak el akartam tüntetni onnan azt a sétálós tucat a státusz bárból. Jó sok staminát zabál. Ez menő. Ez menő. Hol a fegyom? Itt a fegyom. Majd javítani kell rajta. 100 000 szul, ugye? Mi baj történhet? Mi baj történhet? De ez is zárva van. Vagy ez volt az, amit néz? Ott meg egy mimik. Szerintetek egyáltalán hiteltem őt? El se találtam, igaz? Szerintem se. Szerinted hitetlen? Szerintem is hitetlen, bolyik. Igen, ez egy jó zóna. Majd oda kell bemennem pocsolyába. Levedlettem magamról a dolgokat. Ó! Mit láttak szemeim? Ott láttam még egy... hát... képet, sőt többet is. Hát hogy elbújtak? Ott is van. Szóval jelenleg a terület felfedezés zajlik. Volt még egy kép, nem? Nem. Az lenne a legjobb, hogyha egyszerre rám jönne az összes. Nagyon cool lenne. Kemper volt bizony. Képzeljétek a fesztiválon, ahol voltam szombaton, és volt quiz, amivel lehetett ilyen gamer merch-öket nyerni. Az egyik kérdés az volt, hogy mi az a kemper? És erre kellett válaszolni, hogy mit csinál a kemper. Ez a farosz, ez így mit csinált, srácok? Tehát, hogy belenyomtam a szájába, ez így mit csinál? A nagyon türelmes játékos. Ja, a világítás, tényleg. Az jó nekem, hogy van világítás egyébként? Köszi, egyébként. Ebb!
Ebb. Tessék szépen kijönni. Ebb. Na! Illusta movementet. Az a kérdésem, srácok, hogy mondtatok itt valami okosságot. Ha minden igaz, a teljes felszerelésemet tönkre teszi, de nem vagyok benne biztos a fegyveremet nem teszi tönkre ez a pocsolya, igaz? Csak a sapimat, a mellvértemet, a kesztyümet, a nadrágomat és a gyűrűmet, igaz? Tehát, hogy ide úgy érdemes bemenni, hogy így nincs rajtam semmi. De a fegyver az rajtam lehet, hogy igazából ha leveszem, akkor csak jobb. Nem tudom, tehát hogy nem tudom, hogy ez a pocsolya ez így mire hat. Levegyem még a fegyvereimet is egyébként. Semmiben nem kerül. Az alsó gatya marad, az marad, az marad. Hát két ott a szóval nem sok értem van. Csak a set. Megnézzük a bónál, mit szóltok. A bóval leteszteljük ezt. Ja, a fegyvernek nincs gondja, úgyhogy Dusahun jól mondta, hogy csak a setre van hatással. Jó. Köszi. Ja, amúgy nem jegyeztem meg, hogy milyen gyűrűim voltak. De nagyjából emlékszem. Volt ilyen poizos, volt ez, és volt a másik, ami... Hát, ami talán ez volt. Jó. Meg is vagyunk, srácok. Azért nem ülök még ide le, mert van itt még valami ezen a területen, amihez én nem fértem hozzá, és az ezen az oldalon van. Itt valahol van. Ez lenne az az ajtó? Try key. Milyen ki kell ide, spacok? Mert hogy így... Forlornos. Nekem van olyan forlornos kulcsom, szerintetek? Mindjárt megnézzük, csak kicsit szépbe megyek. Na. Nincs ilyenem. Jó. Forlorn kulcs. Pillanat. Egy kicsit frusztráló, hogy most ide jöttem, azt nem tudok mindent felfedezni, de hát ez benne van a játékban. Forlornos kulcs.
Hogy szerzem meg ezt a forlornos kulcsot? Csabi. Hogy tudnék én oda bemenni? Négy fákját kell meggyújtani. Ezen a területen? Kettő már... Igen, kettő fákja már égett. A többi azt gondolom... visszább van. Ezek a hangok. A sárkány csontvászhoz. Amúgy hozunk tüzet. Még visszább? Ja, tudom már mire gondolsz. Azt hiszem tudom. Ott van ilyen nagy csontváz a lépcsők fele. Rusz Jazz Vibin. Ó, hogy ez sukja. Ó, ezt el is felejtettem, hogy itt ilyen kis aranyosság van. Jó, hát begyújtjuk újra. Mágikus kavics. Ez lesz az. Ez az a terület. Na hát akkor keresgéljünk, srácok. Azt az utat jártam. Itt jöttem föl. És itt volt valaki, akit nem engedtem ki, mert azt mondtátok, hogy úgy jobb lesz nekem. Mármint nem csak abból a szempontból, hogy nem fog invédelgetni. Hanem még valami küldisorát is tudom csinálni, hogyha minden igaz. Legutóbb ez a piros lizárd, ez robbant, vagy csak halusztam? Hát én ott nem látok semmit. De persze lehet, hogy oda majd vissza kell mennem. Ha. Haló? Jézus? Jézus? Na, megkaptuk a kulcsot, úgy néz ki, hogy az összes be volt gyújtva, mindegyik, hát ilyen fákja tartó, vagy nem tudom, hogy hívják ezeket, azért volt, hogy, hogy ugye, tehát, hogy beinvédeltek olyankor, és úgy néz ki, hogy az összes be volt gyújtva. Tényleg az összes be volt gyújtva, azért esett össze. Szóval akkor jók voltunk, csak ide vissza kellett volna jönni.
Ez a kulcs egyébként azon az ajtón kívül mást nyit. Ismerem-e a Guts-t? Nem tudom, ez micsoda? Serpens. Ez nem nyit semmi más, csak ezt az ajtót. Egy kicsit izgultam. Gargoylé. Aranyosan. Totyog! Gyertek ki! Az nagyon nem jó, az nagyon nem jó. Aldiának a kalapácsa. Szóval meg kell nézni. Ja, hát nem is a gargoly lélőtt engem, hanem aki mögötte volt. Hello! Szia! Ó, ez a kara, ez biztos jó. Are you ready? Érzem így, 110 000 lélekkel lesz ezt a kart. Jó meghúzni. Na hát, nézzük. Nem jó! Na hát, valahogy egyébként így gondoltam. Valahogy egyébként így gondoltam, srácok. Jól rám lépett a mimik. Mi baj lehet? Mi baj lehet, srácok, hogyha 100 000 szullal rohangálok? Mi baj lehet? Na, a jó hír egyébként az az, hogy használhatom ezt a bonfire-t. Hát rám vetette magát. Hát ez ripentyűs, kacok. Nem baj. Jó. Jó, a mágust azt el kell kerülnünk. Nem. Oops. Valahogy sejtettem egyébként, hogy ez itt mimik lesz, de nem akartam elhinni, srácok. A tócsák, a
Tócsák azok elég erősen azt mutatták, hogy itt valami huncutság van. Hiába állunk amúgy mögötte, bárhol a mimik olyan, hogy bárhonnan bekap. Jó, ezt is meg kell néznünk. Oké. Okay. Akkor gondolom, hogy a haverja ott ő is mimik lesz. Aszketikus bonfire. Csak Gargoyle milyen szépen végignézi ezt az egészet. Na, enemy ahead. Lehet, hogy ő barát. Mit mondanak itt? Monster. Te barát vagy? Lehet targetálni. Jó, egyértelműen nem barát. Értem. Bár csak az asszony is ilyen lenne? Mármint, hogy ilyen űzokádó? Erre gondolsz? Na jó. Ugye, hát ez az, amiből mi baj lehet. Hello? Jajajaj, el onnan! Nagyon jó a terv. Szép lassan kivéreztetjük. Nagyon jó. Nagyon jó. Szevasz, lovacska. Hello. Szóval Tatrajki. Jó, ja, hát ez nem tetszik. Jó. Jó kis, a kis pici jön erre felé, gyere. Gyere szépen. Nagyon jó. Iszok egyet. Most ő, most előről látom őt, vagy hátulról? Igen, igen, a legutóbbi stream óta már fel tudok venni ilyen ruhákat, lovacska. Mit szólsz ehhez? Örülsz? Ez furán néz ki, ez a jószág. Nem éppen a szebbik fajta. Nem éppen a szebbik fajta. Meddig jöttök el? Hát nagyon sokáig el akarnak jönni, haló. Most már elég lesz. Nem szeretem nézni a boxeres csávót, de hát ő a celeb, ő a sztár lovacska. Hát az gond. Az gond. Ezt még jól kikerültem. Meg akar ölelni.
Dühös vagy, tudom, de gyere ide. Mert valamit mondok. Na. Szóval fejlesztem kellett a karakteremen, hogy bírja a súlyt, a gyűrődést, meg ilyeneket. Hú, na hát most az van, hogy most meg kell valami így, mert hogy nyíl, mert hogy... Mert hogy ő tönkreteszi a ruháimat. Nem igazán zavarja a srácok, hogy sokkolom, ilyen sok terápia alá vetem. Jó, hát ez ennyi volt. 10 nyílvessző. Na hát, gondolom ő is sokat fog ebből kapni. Azt hiszem dühös lett, srácok. Dühös. Morcos, nagyon morcos. Pont most kezdett el vízketni a szemem. Mondd azt, hogy te nem tudsz itt átjönni. Hello? Na gyere ide! Hagyjuk már, hát hova beköpsz? Nem tudsz ide úgyse bejönni. Heh, na mi van? Black Witch Staff. És ha minden igaz, akkor ez itt ennyi volt, srácok. Jó, van egy kis korrózív úránk, és ennyi. Ezzel egyébként ki is clear-eltük ezt a helyet. Talán annyi maradt, srácok, amivel még érdekes foglalkozni, hogy beszélünk a Navlannal. Talán. Nem tudom, tehát én csak bízom benne, hogy most ez jó döntés lesz. Navlannal azért akarok beszélni, mert hát ha most már úgymond nem tudom, nem akar bántani minket. Nem tudom, ez jó döntés, srácok? Hát hogy... Hogy én szeretném csinálni a küldét. És... hát nem tudom, hogy mikortól érdemes elkezdeni. Vagy hogy hogyan kéne neki fogni. Továbbra se akar így semmit csinálni, úgyhogy nem engedjük ki. És ez így jól is van. Oké. Mi az a terület, ahol majd el tudom kezdeni az ő küldiét, mert gyakorlatilag a játék végére fogok érni. Vagy az az ő küldie, hogy beinvédel engem egy csomószor. Isti szivatni fog, mert lelövöldöztem azt, aki tönkreteszi a ruciaimat. A háló a kulcs szó. Na és hogyan tudunk hálóbok lenni halál nélkül? Ezt már múltkor megbeszéltük, hogy van erre valami trükk. Meg kell körzölődnöm. Körzölődni pedig... Körzölődni... A körzölődést azt... ezen a Shrine of Amonába csináltam meg véletlenül, de nem tudom, hogy melyik... Shaded Woods-os urna. Ez tetszik, mert az a legegyszerűbb. Körzölődni, igen. Tehát meg kell, hogy átkozzanak minket, és
ha megátkoznak minket, akkor átváltozunk emberből, hát hálóvá. Nem, ő Gavlan. Ő Gavlan, akire te gondolsz, lovaska. Gavlannal egyébként nem tudom, mi lesz, mert ő azóta is ott lent van az ajtóknál. Gavlan Wheel. De ez Navlan, méghozzá a második az 2. Na és így leszünk emberből Halo. Na, látjátok? Már is vesztettünk az emberségünkből. És nem haltam meg. Igen, egyébként az lenne a legegyszerűbb, hogy meghalunk. De, hogyha nem érdekelne a halál, már pedig annyira nem érdekel, de tudom, hogy tippeket igen. Ha lehet, akkor nem halok meg. Jó. Na szóval, ez egyébként nem az első hely, ahol hova is kéne most mennem? Igen, a keepbe. Ez nem az első hely, ahol arra kellett figyelnem, hogy halló legyek. Halló? 137 000 lélek, mi baj lehet? Mondom ismét, mi baj lehet? És Navlan miért csak akkor beszél velem, hogyha halló vagyok? Vagy ez nagyon elspoilerezni az ő sztoriát. Mert két személyisége van. Ó. Now the question. Are you ready for more? If you are, then we ought to talk. This contains my power. Long ago, this naive vessel of mine set about devising new spells. The fool dreamt of bringing new forms of magic into the world. But instead, he created me. Mostly by chance, but he did a fine job, I must say. A másik személyiségről beszél, hogy ő teremtette meg ezt a, ki beszél most a hálóval? Hordozója alkotta meg őt, vagy valaki más vajon? Szóval... Szóval azt mondta, hogy nincs egyébként semmi a humánok ellen, viszont hogyan tudja valaki meghatározni, hogy mi az, ami rossz, mi az, ami jó. Azt szeretné, hogy megöljük Gilligant. Yes. Bring me a ladder miniature as proof. Is the only person who'd have such an odd name. A Gilligan a létrás csávó. És mivel én azt már megvettem, most oda is tudom neki adni.
De milyen ostoba. Tehát, hogy el sem mentem, de mondtam, hogy már megöltem. Jó, mondjuk hiheti azt, hogy én már korábban megöltem, mint ahogy ő azt kérte volna. Azt akar, hogy üljünk még valakit meg. Kiért szeretni, hogy megöljük? Aki ugye csinálja a térképet. Oké. Szóval azt szeretné, hogy öljük meg Kélt. Na. Ezt én majd mindjárt eldöntöm, hogy megöljük-e vagy sem. Na, tehát. Te vagy Navlan. TS2-ből. És azt mondja, hogy nekünk adja a Dispel Ringet. Hogyha odaadom neki ezt a miniatűr létrát. És itt ilyenképek kiállnak a questje. Az helyzet, hogy ezt most meg akarom nézni, mert nem tudom, hogy neki mi a questje, mert nem emlékszem. Annyira az elején volt, hogy nem emlékszem, hogy mi van vele. Na. Kiállnak a questje, az. Értem. Tehát kiállnak a questje az, hogy 8 tüzet gyújtsak be. És egyetlen egy dolog hiányzik az ő questjéhez. Egyetlen egy dolog hiányzik. Az pedig az, hogy megöljek egy bosst vagy bosszokat. És achievementet is kapok vele. Szia, Patrik! Na, mert hogy az első dolog az, hogy megöljem a Last Giant-ot, aztán a Lost Sinner-t, az Old Iron King-et, a Rotten-t, és nem is tudom, hogy ki írta közületek, talán... valami... Roli? Talán Roli írta? Nem biztos, hogy Roli. De talán Roli írta egyébként. Aki azt mondta, hogy nem tudja, hogy működnek ezek a bonfire-ök Kélnél. Szóval őket kell ölni, aztán a... Rácska! Nem szórakozunk. Szóval aztán meg kell ölni ezt a Duke's Deer Freyát, aki a pók. Meg kell, hogy legyen a király gyűrűje, nálad kell, hogy legyen az Ashen Mist Heart, ez a nyolcadik, és a hetedik, ami a Heart előtti, az, hogy meg kell ölni a Throne Watchert, meg a Defendert. Na és akkor lesz meg a küldje. Jó, hát akkor úgy néz ki, hogy most ezzel nem foglalkozunk, hanem elmegyünk akkor megnézni, hogy mi ez a Throne Watcher-es dolog. Mit szóltok? Throne Watcher-re már most rögtön rá tudok menni, skacok? Vagy kell valamit még csinálnom, hogy harcoljak? Mert akár most is rá tudnék menni, jól van. Akkor rámegyünk. Van egy ajtó, hát azt hiszem a kastélyban. Amerre még nem mentem, mert hogy a király gyűrűje kellett. Azt fogjuk megnézni elsőnek, de nem tudom, hogy hol van. Kutakodunk, srácok, kutakodunk. Van még rengeteg szólom, amit jó lenne elkölteni, illetve van egy hely, ahova szintén a király gyűrűje kellett, hogy ki tudjuk nyitni. Az pedig nincs máshol, mint
az éneklős vízi területen, aminek az a neve, hogy Shrine of Amana. Na, oda akarunk még menni. Szia egy fanboy, szevasztok, srácok. 137 ezer szul. Tudom, megint visszafutottam, pedig volt dollam. Na. Tudunk-e? Nem tudunk. Viszont tudunk fejlődni. Méghozzá a vitalitás volt az, amit impeltem. Aha. Aha. 85-ös equiplódot össze tudunk hozni. Nem tudom egyébként, hogy ilyenre szükségem van egyáltalán. Vagy inkább húzom a dexet. Szívetek szerint ti melyik statot húznátok? A kérdés itt most a Dark Souls szakértőkhöz szólt. Staminát? Hogy minél többet tudjak csapkodni? És jobban ellenállok a poisonnak. Az ADP, aha. Az ADP-t azt néztem, hogy a 100-as agility-ig érdemes húzni. Ez. Stamina a DLC-ben majd dodge-olni is kell, aha. A stamina. Jól van. Én hiszek nektek, bízok bennetek. Nem tudom mennyi szult fogok tudni elhasználni. Jesus. Oké, okay, hát ez elég szép. Ja, sok lélek. Hát fel tudtunk menni 155-ig. És én mindig lenne lelkem, bár nyilván nem ennyi. Na nézzük, mennyit tudunk így ütni. 1, 2, 3, 4. Hát a 4 az maradt, valószínűleg 5 egyébként sose lesz. De majd meglátjuk. Kiveszünk ilyet. És még tudunk venni ilyet, 3-at. Cheers for that. Cheers for that. Még egy olyan kérdésem lenne, skacok, hogy mennyi Estus flaskám lehet egy olyan végigjátszás alatt, ahol nem érintem a DLC-t, és hanyas lehet az Estus flaskám, plusz hanyas. Mert jelenleg plusz 5-ös és 11 Estus flaskám van. Tehát mielőtt még a bossra rámennék, előtte eljövünk ide. Szóval, ja, hogy mi a max Asus flaska, ami így nálam lehet, illetve hanyas lehet. Szemét mindenteket? 12 és plusz 5-ös, tehát akkor még van valahol. Akkor még van valahol egy. Aha.
Oké, okay, jók vagyunk. Szerintetek hol az a terület, ahol én nem vettem fel? De ahol itt is van, az megvan, az megvan. Az megvan, ami itt van. Arra fele kellett menni. Hosszan. Erre a diplomatikus válasza az, hogy a van-e barátnőm kérdése. Ha sokat donétálsz, még az lehet. Nem. Jaj, hát azért nem, mert biztos föl kell venni a gyűrűt, nem? Nem. Na várjunk. Jó. Akkor ez hogy működik? Hát ide nem ez kell. Morcos jántör, morcos. Mi a manó? Ez nem is az, amit én akartam nézni. Ó, értem. Nézd meg, milyen kedves a anglikánus néző. Thanks, bro! Gyakorlatilag csak humánnak kellett lenni. Soul of the King. Na jó, hát én azt hittem, hogy ezennél egy kicsit durvább lesz. Soul of a King. Vendrick nem adta oda a lelkét. De ott van, Soul of a King. Miért van itt Vendricknek a lelke, és miért nem ott, ahol a teste volt? Ha esetleg ezt valaki vágja. És itt miért van ennyi hulla, haló? Nice job. Jó, én félek. Hát akkor ez egy... Ez nem mimik. Akkor itt mibe haltak meg az emberek? Mert Nashandra utazik rá. King's Crown. Ó, hát akkor ebbe akarok játszani. Hát a királyi szett. Királyi szett. Na hát hol a király koronája? És miért utazik rá? Nashandra. Hú, de jó, hát én vagyok a király. Ó, de jó! Hát ez az ott én vagy. Oda nézzetek, mekkora jó! De egy full arany... Nem. Amúgy ez nehéz, tehát ez egy nehéz felszerelés. Hát mondjuk annyira nem. Jó, csak olyan fura. Mik a kepek? Hány százaléknál van az, hogy feltrollolunk, meg az a nem tudom másikról? Ez olyan dark cucca, ha? Szia, macek kapitány! Nem tudom, amúgy tök király ez a set, tök jól néz ki. Havas János. Havas Jánoshoz, nem tudom én, az a másik kard. Ez jól néz ki? Amúgy visszamegyünk. Mindjárt mutogatok nektek a pallosokat, ami illene ez a szethez. Hát amúgy ez már jobb hely.
Hát biztos nem Ultra Great Sword. Na hát valami ilyesmi, nem? Meg valami shieldet keresünk, valami trónok harcás shieldet. Ja, hát ez biztos nem trónok harcás shield. Mit tudom én, akár ez is lehet. Ó, na ez mondjuk mennyire jó már. Na? Mennyire jó már ez a szercs, kacok. Na jó. Jó. Mit tud ez a set? Mit tesz valakit királlyá? Valaki azt mondja, hogy a születésjog, valaki meg azt mondja, hogy a végzetem. Na jó, ezért haladjunk. Haladjunk. Tehát ide jövünk, azt erre kell menni, gondolom én. Na jó, ennek majd utána olvasunk, hogy miért volt itt a király lelke, és na, Chandra, ez mit akar? Kukucs. Try happiness. Egy kérdésem van szakértőkhöz. Az irány jó? Jó fele megyek? Ha jól értem, akkor Vendrick önként vált halóvá, és a Shrine a falvonába rejtette a szóját, hogy miért rejtette ide a spoileres, de elmondhatom. Mondjad, Merakat. Jó, de ha mindent jól csináltál, akkor három boss lesz zsinórba. Jesus, az nem hangzik jól. Úristen, levette! Levette. My name is Shanalot. Végre elárulta, hogy ő Shanalot. For I was born with none. I was born of dragons, contrived by men. By ones who would cozen fate herself. They are the ones who created me. But they failed. I did not come out as intended. Fate would not be best. And men were cursed once again. If you proceed, Nashandra will come after you. Knowing that you will take the throne and link the fire. She covets the first flame and the great soul. Put Nashandra to rest. Azt mondta, fektessem el, fektessem a nyughelyére Nashandrát. Levette a csukját és alatt ott volt Clarken. Nem, sajnos nem. Olyan kérdésem lenne még, skacok, szia Stélon, hogy meg lehet-e szakítani ezt a dolgot, ezt a három boss zsinórbát, úgyhogy megölöm a boss-t, ki tollászkodok onnan, ki Homeward bónozok onnan, és tudok-e tovább játszani úgy, hogy megvan a progress, ki tudsz onnan. Aha, jó, oksa. Sajnra előre rejtette ide, hogy ne éresse el a valódi célját, ne tudja megszerezni a Throne of Vantot, és sötétbe burkolja a királyságát, és mint a sötétség király ugye uralkodjon, ez mind angolul sokkal jobban hangzik. És ha minden igaz, én véletlenül belefutottam, mert hogy így olvasgattam a bosszokkal kapcsolatban, és abba belefutottam, hogy Nashandra, ő ugye a távoli királyságokból, vagy mit tudom én, honnan jött, és ő valójában az Abyss leszármazottja. Szóval ő az Abyssnak a gyermeke. Valami ilyesmi van, nem? Tehát, hogy ő azért ilyen dárkos. Lelkének egy darabja? Ja, én azt hittem, hogy teljesen. Azt mondja, pont. Jó, hát ő már nem beszél semmi, csak az, hogy izé, pihenjen, Nashandra, jó, mehet akkor. Throne of Vant. Na, miket írnak itt? Azt mondja, halál lesz. Erre fel halál lesz.
Köszi szépen amúgy az infókat, srácok. A Chandra Manos egyik kis részlete, mert amikor le lett Manos győzve, akkor kis darabokra oszlott szét. Az egyik ilyen darab lett a Chandra. Tehát gyakorlatilag Manos, Voldemort és La Chandra meg Nagini. Ha valaki esetleg nem érteni, hogy mi van, és a Harry Pottert azért vágja. Jó látni, hogy haladsz a gamer, én a DS1-ben most járok a Four Kings előtt, kitartást. Hát neked is, maka. Manos volt az, akivel a sötétségbe kellett harcolni, és ilyen nagyon mélyre kellett lemenni, meg átmenni valami nem is tudom milyen részen. Azt hiszem ott volt azon a szellemes rész környékén, meg a sárkányos völgy között, nem? Ó, valahol a tájt, vagy a körül lehetett hozzáférni Manoshoz, nem? Húha, itt már vannak ilyen jelölések. Jár valamelyikkel achievement? Ó, itt van, izé, Vengarl. Vengarl ad nekünk achievementet? Jó, Bradley, ő csak egy sima NPC. Az a helyzet, hogy Hugo nincs itt, mert megöltük. Hugo már nem lesz itt, mert megöltem, hogy meglegyen a kamu kardja. Szóval, hogy a memóriába megöltük. A Blue Moon Greatsword miatt, mert elrontottam a sorrendet, mert nem hívtam a Giant Lordhoz segítségül. Szóval azt a küldetést nagyon, nagyon elszúrtam. Azt nagyon elszúrtam. Úgyhogy megöltem. Hogy meglegyen a kardja. Head of Vengál, ő nem ad semmit. Vajon? Ugye megnézem, ha esetleg nem vágjátok. Hát ha ő egyébként ad valamit. Oh, ez mi? Valaki idejött. Ahmet is. Ő is itt van. Ezért a fájtér nem ad semmit. Megidézem egyébként, mert kíváncsi vagyok, hogy hogy néz ki, aztán majd hazaküldöm. Mert őt még így egyben nem láttuk. A fejével együtt. Ó, tök jó. Tök jó. Tök jó. Szia! Köszi, hogy beugrottál! Ha visszaveszem amúgy a másik páncélt, mert ebben nem érzem olyan kényelmesen magam. Ha, és ahogy látom egyébként könnyebb is, bár nem sokkal. Jó, felvesszük az íjat is, de igazából nincs jelentősége, mert úgyse fogjuk használni így fight közben. Hát nem, az helyzet, nem érzem magam, hogy készen állnék erre, de legyen. Ja, hát igen, a King's Ringet mondjuk jó lenne lecserélni.
Ez boss, de innen most kimegyünk, mert hogy három boss van egymás után. Szia! Szia, Sandra! Sandika idéző! Sandika idéző! Nem, nem, a DLC-kre még nem mentünk rá. Ja, persze, persze, mert hogy a boss az első bosshoz szólt, mert mondtam is, hogy én innen ki akarok jönni. Mert küldetések, küldetések. Nos, Kiel, a térképész küldetése az volt, mármint nekünk, hogy öljük meg... Ó, és most már... Ja, itt van a néni. Az volt a küldetése, amit felsoroltam, hogy csomó bosst öljünk meg, legyen nálunk ez, legyen nálunk az. Például a királynak a gyűrűje, ami hát most így rajtam maradt, de mindjárt levesszük. Legyen meg a király gyűrűje, legyen meg az, amivel lehet olvasni az óriásoknak az emlékezetében. És az utolsó dolog az az volt, hogy öljük meg a trón őrzőit. A trón őrzőiről lehet egyébként valamit tudni. Szóval neki fogunk majd menni Nashandrának is, és a bosszokat is meg fogjuk ölni, viszont a sorrend, ami lesz nálam, az az, hogy Nashandra, aztán az utána következő boss, és majd a DLC-k. Szóval, hogy én ezt a sorrendet választottam. Az old bosszaránhoz. ...33 000 szól kell. Hát... Elvileg... Zseni Zsebi... Nem lesz ezzel gond, hogyha ebbe a sorrendbe megyek, mert így is meg lesz minden. És legalább le tudom zárni azt, hogy a fő történet DLC-k nélkül az úgy teljes egész lesz, kerek, teljes kerek lesz. Ők Vendrick két lovagja, akiknek az volt a feladatok, hogy a Throne of Wantot védjék elsősorban Nashitól. Aha. Igen, igen, nem lesz automatikusan New Game Plus. Megnyugtatatok, hogy azt mazsolába kell kezdeményezni. Semmilyen nem leszek akkora noob, hogy véletlenül New Game Plus kezdjek. Nagyon morcos leszek, hogyha ezt megcsinálom. Jó, még kell kettő. Ez kicsit sok is lett, nem baj. Na, egyébként mindjárt nézem, hogy milyen százalékokat néztetek. Wow! 72%-otok mondta az, hogy meg lesz elsőre a boss. Az szép. Az szép. Na. Ja, és volt valamelyik... Volt egy olyan kitétel, már nem is emlékszem, hogy hol, de az volt a feltétel, hogy 10 000 vagy nem is, 1 millió vagy 10 millió, hát én most mennyinél járok, 2 millió, szóval akkor 1 millió Soul Memory-t össze kell szedni, csak úgy tudja például azt hiszem odaadni az Ashen Mist-et, az Ancient Dragon. Hát most, hogy hol az Ashen Mist, azt nem tudom megmutatni, de azokkal lehet... Soul Memory-kat szerezni, vagy mi ezt a Giant Soul-okat megszerezni. Na, ha minden igaz, most ha legyőztük a trón védőit, most tudunk haladni a küldetésekkel. Mert hogy vannak küldetések ebben a játékban. Na, megöltük a Throne of Vantos őrzőket. Ők voltak itt. És elvileg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 lángék. Ez azt jelenti, hogy kész a küldetésünk.
lesz. Akkor nincs meg a küldünk? Vagy hogy kell befejezni ezt a küldetést? Hogy kell vajon véget vetni ennek a küldinek? Mert hogy megvan az összes láng. Azt mondja, beszéljek vele. Na. What am I doing here? Who are you again? Elfelejtette, hogy mi van. Put us together for a reason. Take these, and may they help you on your travels. Olyan rossz egyébként, hogy Curious Map, acsit megkaptuk. Olyan rossz egyébként, hogy a legtöbb humán már el is felejti egyébként, hogy mi a célja. Tehát, hogy miért van itt, mit akart, kik ezek az emberek. Jaj, na. Szóval megkaptuk Kélnek a szettjét, amit most meg akarok nézni, mert lehet, hogy oda is kell adni a Navlannak. Hol lehet a szettje? Kále, ott van. Ilyen vicces sapka. És hol van? Jó, a többi része a szettnek nem kell. Kél. A kesztyű szerintem nem volt hozzá. Mi lesznek hálóok? Igen. Csak hogy így durva, mert meg sem kell halniuk ahhoz, hogy halovokká változzanak. Nem? Mármint, hogy esetünkben így működik a hallóvá válás. Mármint, hogy mi most nem leszünk azok. Vagy mi? De azok leszünk, csak hogy igen. Megmaradnak nálunk a cuccok? Akkor jó. Na hát, kesztyűje nincsen. Ja, nekik nem az a céljuk, hogy meghaljanak. Persze, csak hogy mi úgy tudunk hallóvá válni, hogy meghalunk, ők meg folyamatosan. Tehát, hogy náluk nincs... Nekik nem kell ahhoz meghalni. Erre próbáltam célozni. Én vagyok Kél. Egy csomó menő cuccom van már. Vajon a Smelter Démonnak a felszerelését mikor tudom majd használni? Ahhoz valami speckó dolog kell. Legalábbis ahogy én értelmeztem, srácok, aki humán, az előbb-utóbb, mármint hogy így a játék alatt nem válik humánná, hanem hogy így, mármint hogy halóvá, viszont a beszélgetéseink alkalmával egyre jobban látszódik rajtuk, hogy egyre kevésbé emberek egyre jobban felejtik el a dolgokat. És így válnak ők halóvá. Viszont nálunk ugye ez nincs meg, mert hogy mi vagyunk a játékos. Hova akartunk menni? Igen. Kastély? Nem? Az a keep. A keepbe kell mennünk. Úgyhogy, hát, ahogy látom még... Egy óra van 5 óráig, az is lehet, hogy a mai streamben megöljük Sandrát. Ki tudja. Ó, tényleg igazatok van.
Két boss is simán belefér? Hát attól függ, hogy mennyire vagyok ügyes. ...158-as vagyok. 145-ről indultunk ma. Iszonyatosan túlfejlődtük. De az helyzet, hogy a szint az relatív, mert lehet szarstatokra is pakolni egy csomót. Tehát azt beszéltük, hogy Shaded Woods. Shaded Woods? Ez. Shaded Ruins része. Eddig minden ment elsőre, szóval simán meglát. Hát azért... Azért ezek... Tehát az utolsó két boss, főleg szerintem a Nassandra azért az erősebbek közé tartozik, bár hát nem tapasztalatban mondom, hanem csak így a hallottak alapján. Ne zavarjál egy szíves, éppen halló akarok lenni, jó? Kösz. Szia! Jó, hát ezt most nem engedi használni. Jaj, nem már! Hát még a halált is össze tudjuk hozni. Így. Komolyan kell venni. Szóval... Keep. Igen. DLC területe majd meg lehet. Az a helyzet, hogy igazából ez a szintes dolog olyan, hogy statokat növelünk, de hogyha nem használjuk azokat, akkor igazából elmint, hogyha nem is lenne. Szóval a szint itt annyira nem számít, hogyha ügyes vagy. Mert hát igazából csak jó időbe kell eltalálnod az enemit, jó időbe kell kikerülnöd a támadását, és igazából már meg is vagy. Nem? Na, ennek is örül. Simpleton Spice. I want you to kill one more. Your target is Felkin the Hexer. As proof, bring me that peculiar scent. No, he has a Felkin the Hexer. What do you say? Hát. Na, nézzük. Ki lehet ez a Felkin the Hexer? Felkin the Outcast. Oh. Huntsman Copsos első bonfire-nél van, aha. Ő az, aki ugyanúgy ül, mint... az a Covenantomnak a beszélőkéje, nem? A székben. Szevasztok, közbös kacok. Megy a hardcore shock party. Azt nézd meg, milyen statokat követel meg. Ezt hogy érted, Csabi? Megnézzük, az a helyzet, hogy... Megnézzük, nem tudom. Nem látom most így hirtelen.
Int Fate 20-20 kell, hogy egyetlen. Ja, látom, akkor adja nekünk a Hexer setet, illetve a Sunset staffot. Megölhetem őt? Ja, hát ez esélytelen. Nem backseat. Akkor öljen meg. Lesz valami hátrányom, hogyha megöljük? Vagy nyilván nem fogok tudni vele beszélni. De hogy így ezt nem tudom megcsinálni, meg nem is akarom, mert hogy nem kell fét se int. Szóval tettok, hogy Huntsman Cops. Az előrébb van, ott van. Nem lesznek Hex Spellade. Aha. Meg bűnös leszek. Igaz? Ja, hát ő nem is öreg ember, én azt hittem, hogy ő öreg ember. Leave me. I'm interested in one thing, dog. You haven't the gift. Jó, hát akkor mehet. Mit szólsz ahhoz, hogyha megvajazom? És akkor megy. Remélem. Nem harcol. Még jó, hogy megvajaztam. Remélem, hogy ez a Sunset staff kellett neki. A végén meg kiderül egyébként, hogy ez a küldetés, amit itt csinálok, rohadtul nem tudom megcsinálni. Tuti ez lesz egyébként. Hát, ja, jól néz ki, Csabi. Ez a bleed. Nem tudom, annyira nem láttam egyik milyen... hogy is hívják ezeket? Biztos egyébként vannak bosszok, amik érzékenyek ezekre a rezinekre. Megvan, hogy melyik mire érzékeny, tehát biztos van ilyen. Nem tudom, ezeket annyira nem nézegettem. Jól néz ki, meg applikálom őket. Talán egyébként a bleeding-es néz ki a legjobban. Forbidden Sun. Kaptunk egy varázslatot, hogy ez nagyon hasznos. Azt akarja, hogy megöljem a mazsolás Chalcy-t. Tehát azt mondja, hogy kell neki egy feather tőle, egy levél, de hogy így most én biztos nem fogom megölni a Chalcy-t. Van ilyen, hát ez az a levél, ez az, amit használok, nem? Ez nem fogja elvenni tőlem, igaz? Azt mondtátok, hogy csak megnézi, hogy nálam van, ugye? A Dark Lurker még nem halt meg. Az még nem halt meg. Az szivatós volt, lehet, hogy majd azt is megnézzük, ma nem tudom, mennyire használ. Mennyire... Mennyire fogunk haladni? Ja, semmi gond. Van ilyen, hogy Fire egyébként? Fire Resin? Unleash magic. What do you require? You've been good to me. Go on. Tell me what you need. Oh. These are for you. Oh.
Chaos Hood, Chaos Robe, Chaos Gloves és Chaos Boots. Don't mind the specks of blood. Ennyi? Now, Emmett, I will sit here and watch the world turn. Ő itt fog ülni, azt nézi, hogy mivé válik a világ. Köszi szépen amúgy, srácok, a hápát. Jó. És ő a Moon setet is odaadja egyébként. És itt van Black Witch, amire azt mondtátok, hogy milyen jól néz ki, és ezt meg tudtam volna szerezni. Hát, nem tudom, hogy... Ja, igen. Ezt meg tudtam volna szerezni onnan, hogyha begyújtom az összes gyertyatartót, vagy fákját a... Hát, ami Black Gulch előtt van, annál a résznél. Aztán ezt mondtátok. Jó. Gutters, az lesz valószínűleg. Valószínűleg egyébként az lesz. Ú, de jó. Hát ez nagyon jó ez a sapi. Milyen kis izé van a végén. A hold. Hát ez nagyon jó. Ezt a szetet meg kell venni. Igen, a kardos Gandalf. Amúgy várjál, meg kéne venni a szetet, aztán hülyéskedni. Mármint most nincs rá pénzem, de majd hogyha lesz pénz, akkor jó lenne, mert vannak itt staffok hozzá. Tessék. Black Witch staff, hát ez mondjuk semmi extra. Sunset staff, na ez az, ami egyébként az előző csávótól van. Na jól van. Vannak szójaim. És akkor nem kell már ide visszajönni többet. Hát ebből már nem sok mindent veszünk. Ez a helyzet. Ó, de durva! Dragon Ridernek a szúja kétszer is megvan, mert hogy ugye kétszer öltük meg őket. Mármint, hogy háromszor, de hogy ő az ikrek az csak egyet számított. Mint, hogy egyszer számított. Szed szerinted meg lesz belőle? Na nézzük. A Moon-os set az biztos meg lesz a... A másik az nem valószínű, sőt itt ezeket még meg sem néztem. Thunder Quartz Ring, aha. Dragon Charm. De jó. Na jól van. Hát megveszük a shot. Ezeket a szeteket egyébként meg lehet venni többször is, ahogy észrevettem. Tehát van a Chaisi, Robababa, akit fel lehet öltöztetni, őt például fel tudnám öltöztetni így. Jól van. Amúgy már megint sétálok hazafele, pedig nem kéne. Ezért nem járt a achievement. Jó, megyünk tovább. De nem akarunk levenni, viszont ezt az effigy-t el akarom nyomni. Forbidden Sun, amit kaptál, az kell az egyik achievementhez? Oké, és köszi! Ez egy képesség, vagy mi a Forbidden Sun?
figyeltem. Biromance utca, aha. Köszi. Na jól van. De a spellek kellenek az összes mirek, aha, tehát a csikhoz kellenek ezek a cuccok. Asztarat. King of Light. Jó, hát ezek biztos, hogy playerek. Baszta! Hát várjál, te eddig is itt voltál? Mondjuk, ha jól értettem, azt mondtad, nem akarsz nyugém. Nem akarok nyugém. De igazából nem baj, mert jó, hogyha van. Ha esetleg, mit tudom én, 5 év múlva elő akarom venni ezt a mentést. Ha egyszer esetleg rá akarom venni magam arra, hogy 100%-oljam a DS-eket, akkor jó lesz. Hol lehet egyébként szerintetek az utolsó Estus flaska, amit nem gyűjtöttem be? Jó kérdés, mi? Ugyanazzal a karakterrel kell összeszedni a pályrókat, hogy a spelleket, aha. Ezt így nehéz megmondani, aha. Nem baj, hát ha. Esetleg tudjátok, nem gáz, tehát nem gáz. Elmondjátok ezt most. Van Estus-sát, Petrify mobok magad. Aha, akkor lehet, hogy például az az, ami így... ami nincs meg. Ring of Blades. Na nézzük! Azt majd így a bosszozások után szerintem be akarom gyűjteni. Nem, ez nem szerintem, biztosan be akarom gyűjteni. Van 13, szóval 13? Nem 12-t mondtatok? 12-t mondtatok, amikor még a Shrine of Ammanában voltam. 13, akkor csak rosszul olvastam, sorry. Final boss? Hát, is, meg nem is, mert hogy ezután lesz még. Ebből van sok. 13 shard van, de 12-t tudsz használni. Ó! Oh. Na ezt még nem láttuk. Ez a szín... Igen, egy kicsit átalakult. Ezt a cinematikot most miért kapom? Hiszen az előbb már a boss fight volt, most meg itt simogatja a botját. Azt szeretné, hogyha egyé válnék vele. Jesszus! Értem. Én
Itt például jó lenne az a gyűrű, ami nem viszi le annyira HP-mat. Have come and gone. One drowned in poison, another sunk into flame. Still another slumbers in the realm of ice. Not one of them stood here. As you do. Köszi, srácok, köszi szépen. You, conqueror of adversities. Give us your answer. Hello. Szóval... ő itt Aldia. Aldiáról mit kell tudnunk, srácok? Hát tényleg meg lett elsőre. Igazából a Hollow Skin az, ami itt jó. Az valami varázslat? Ja, nem, bocsánat, lore-ról mit kell tudni. Itt mond a néni. Ja, nem mond semmit. Szerintem majd mond valamit, hogy nagyon ügyes voltál, kedves utazó. Nincs Tesco-ja, de van Aldia. Édes Isten. Szkolárba került be, mint Vendrick tesója, de több lore nekem nincs meg róla. Vagy megy a game? Hát mókás, az alapjátékból már csak kettő boss van. Mármint, hogy a Szkolár nem DLC-s területeiről már csak kettő boss van. A Dark Lurker, illetve Aldia. A final boss easy? Megnézzük majd mindjárt. Hát ez rengeteg. Ez már, hogy majdnem very big. Na. Jó, egyébként az, hogy van valaki, például, nem bocsánat, rosszul mondom, nem van valaki, hanem itt van például Chevy, aki valószínűleg nem érti azt, hogy mit beszélek, de nézi a végjátszást. Én azt mondjuk el tudom képzelni, tehát hogy én úgy néztem streameket, külföldi streameket, hogy azok azért angolul voltak, és ott értettem azért több mindent, hát azért a no hitránokat nézni úgyis jó, hogy nem ért hozzá az ember, viszont egy sima végigjátszást azért az wow. Szóval jó megy a játék, a kérdésedre válaszolván egyébként mókás. Három boss töltünk meg most. Vendricket, a trónvédőket és Nassandrát. Aldia, Vendrick testvére rengeteget kísérletezett a Hollow-okkal, Giant Soul-okat ő hozta létre.
ahogy az Ancient Dragont is. Oh. Mertok, ez már úgy is kinyílik, hogy nincs is rajtam a gyűrű. Ó, azt hittem, hogy fel kell venni a gyűrűt. Akkor lehet, hogy ez már magától nyílik, mert nálam van a király lelke, vagy ez most miért nyílik? Hiszen nincs rajtam a király... Így van, nincs rajtam a király gyűrűje. Jaj, nem csináltuk meg azt, hogy... effigy. Igen. Nem zártad le a korábbit? Halál nélkül vagyunk, úgyhogy... úgyhogy jók vagyunk. Utolsó boss jön most, kacó. Mármint, hogy nem utolsó, mert a Dark Lurker még ott van. De hogy így az end boss következik. Köszi szépen amúgy az infókat, srácok. Én a Souls-okban nagyon szeretem így megismerni a történetet. És a legrosszabb egyébként az, meg így bejárni a területeket. És a legrosszabb egyébként az, amikor tudod, hogy hát lassan vége. Lassan vége lesz, és igazából már nagyon újat nem fog mutatni a játék. Újat fog mutatni a DLC-ket illetően, de hogyha a DLC-k is meglesznek, akkor igazából ennyi. Akkor vége. És ez tök rossz. Ez nem volt egy tökéletes kezdés, srácok, mert nem vajasztam be a kardomat. Bocsi. Tudom, nagyon elhittétek, hogy na majd most jön. Bocs. Hát így meg... Ja, hát elnyomunk egy ilyet. Jó, hát a Bleeding Serumot az biztosan nem fogjuk applikálni. Az biztos nem fogjuk applikálni. Mondjuk ezt a mágikusat azért megnézzük. Vagy a Darkosat. A Darkosat megnézzük. Igazából tök mindegy, tehát hogy nyilván van... valamire érzékeny, de hogy most ez így nem számít, mert csak ki kell kerülni a támadásait, meg időbe eltalálni, az nincs probléma. Erről szólnak a szóazok. Tehát, hogy nem azon fog múlni, hogy milyen rezint kenek a fegyveremre. Jó. Az ide rakjuk, hogy könnyen kéznél legyen. Na. Ez is menőn néz ki, srácok. Oké. Á, értem. Értem, mire kell figyelni. Gőzölök. Tehát amikor tüzes, akkor nem nagyon lehet sebezni.
Meg lehetett volna elsőre, csak hát ugye a greediség. A greediség. A greediség. A greed. A greed. Mert na, még egy ütés, de hát addigra már elkezdett tüzesedni. Ja, hát igen. Mint ha csak magamat láttam. Hát, na. Sorry, sorry, skacok, sorry. Ugye az utolsó ütéseket, hát az a már csak meg lesz. Most meg lesz ez, srácok, meg lesz ez. Én is, amúgy te tényleg egy ütés kellett volna, de elkezdett tüzesedni. És úgy voltam vele, hogy na még talán most még nem tüzes annyira, talán még bekapja a sebzést, de nem. Már nem kapta be azt a sebzést, és a tűz, ami ott volt, tehát a tűz rajta, az így elégetett. És nem volt staminám, mert az utolsó ütésem volt. Meg hát, ami megszivatott, az, hogy elhasználtam a staminámat a gurulásra, amikor ellökött magától, mert hogy nem számoltam azzal, hogyha ő följön, akkor el fog lökni magától. Tehát olyankor távol kell menni tőle. Meg lesz ez. Meg lesz a sacok. De most más fajtát kenek a fegyveremre. Hogy azért legyen változatosság. Mit tudom én, lighting. Mondom, mi csinál ő most ott, mert látom, hogy nem tüzes, de valamire ott nagyon készül. A gravitáció is egy ellenség a játékban. Igen. Ez volt a legjobb trájom eddig? Akkor is a villámot fogom felkenni. Hát amúgy lehetne nyilazni, de én a agyatlanul nagyot püfölős csávó vagyok. Érezted, hogy ez... De mondom, nézem már, mit csinál ott? Mi az, amit éppen csinál? Mert ezt a movie-át nem láttam, vagy hogy így én nem tudom. Nem figyeltem fel rá, de hogy ott... Hogy gyűjtötte a tüzet magára, és az micsoda. Szerintem ezt még nem csinálta. Tehát, hogy ilyet nem csinált eddig. Meg is örökítettem, köszi Dév. Édes Istenem. Jaj, srácok. Na, tehát akkor villámlásra fel, megvajazva, és mehetünk. Na. Most mi lesz? Ja. Miért nincs maxon a HP-m? Hát ez jó, gyorsan tüzesedik egyébként. Ajaj. Nem tetszel. Lenne lőkél, mert morcos leszek. Értem.
Nem akarsz valamit csinálni? Harcos. Elsőre! Tehát, hogy valaki felvázolná gyorsan a döntési lehetőségeket, hogy mi az, amit választhatunk, és mi az, ami a következménye. Tehát, ha jól sejtem, egyébként ugyanaz a döntési lehetőség van, ahogy egyébként a DS1-ben, meg a DS3-ban is. Visszük tovább a hagyományt, vagy hagyjuk, hogy beköszöntsön a sötétség. Tehát a Dark az valószínűleg arról szól, de nem tudom, hogy a Darkkal mi az, amit elérünk. A Fire, a cinematic lesz más, és a valami más, amit ő mondott, az a Dark, vagy az mi lesz egyébként? Megnézzük majd mindkét endinget, szerintem, srácok. Kisétálsz az a sötét, aha. És én azt is mondhatom, hogy leugrok, nem? Ha beköszönt a sötét, akkor végül is Nashandra elérte a célját, nem? Tehát ha beköszönt a sötétség, ha elsétálok, akkor Nashandra elérte a célját, azaz, mi lesz? Egy kis lore. Köszi szépen amúgy, srácok, köszi szépen a gratulációkat. Mindjárt rákeresek egyébként, hogy amíg itt írjátok, vagy keresitek, vagy bármi ilyesmi, akkor nézzük csak. Na. Értem. Tehát a... ha itt hagyom a trónt, azt csak azért tudom itt hagyni, mert legyőztük Aldiát. Tehát, hogy van úgymond döntésünk. Ha nem hal meg Vendrick, akkor nem lesz Aldia, hogyha jól értem. És Nashandra után egyetlen egy ending lesz, az, hogy ráülünk a trónra, ugye?
Igen, mert hogy ha elsétálunk, akkor valami más megoldást keresünk arra, hogy, végre véget érjen az átok. Az eredeti DS2-ben sincs választásod. Hát, ráülünk a trónra, mit szóltak. Az elhagyjuk a trónos szobát, azt meg majd megnézzük. Ha nincs linkelve a Fire, akkor vége az Age of Fire-nek, és akkor jön az Age of Dark, amiben az emberiség fog fejlődni, mivel az emberek szerezték meg a Dark Soul-t, még a legelején, még a DS1 előtt. Pontosan ettől félt Gwyn annak idején, ezért linkelte a Fire-t, és kényszerítette rá a jövő generációk undead-jeit arra, hogy linkeljék. Oh. Jó. Hát amúgy nem tudom. Mindjárt rákeresek arra, hogy van-e valami videó erről, amikor a másik endinget választom. Biztos egyébként van. Ott is van. Na. Jó, mindenről van videó, úgyhogy... Köszi szépen amúgy, srácok. Szóval más megoldást keresünk arra, hogy vége legyen ennek az átoknak. Az ott én vagyok. Mi a lázadók vagyunk. Vége. Vége van. Egyetlen egy boss maradt, srácok. Egyetlen egy boss. ...46 óra alatt. Csak a Secret Boss az, ami így hátra maradt. Úgyhogy gyakorlatilag az alapjátékot DLC-k nélkül 46 óra alatt nyomtuk végig. Lol, ez volt az ending, én rosszkor kattintottam ide, még az elején járok. Igen, ez volt az ending. De ez az ending csak akkor érhető el, hogyha bizonyos sorrendbe ölöd a végén a bossokat. Mármint, hogy az opcionális bosszokat. Igen, tehát, hogy ennek egy ilyen kritériuma van. Nem érted a sztorit? Minél jobban beleásod magad ebbe a játékba, a szolzokba, annál jobban akarod érteni a sztoriukat. Legalábbis én így jártam. Vannak a hangok, a soundtrackek. Egyébként teljesen rendben van, srácok, a DS2-nek a soundtrackje. Nekem így minden tetszett a muzsikákból. Suzuki 2. Kettő Suzukinek is különleges köszönet. Hát, figyelj, a Souls játékok az a jó a Souls játékban, hogy rengeteg féleképp lehet játszani.
De tényleg. Dönthetsz úgy, hogy nézed a térképet, amit ki kellett tapasztalniuk a játékosoknak, még az elején. Ajaj. Jaj, srácok, ne haragudjatok, de én nem csináltam semmi, de szerintem ez nektek ilyen epilepis le... Ne, abba maradt. Szóval dönthetsz egy csomó, tehát hogy hogy játszod végig a játékot. A legcélszerűbb egyébként, úgy végigjátszani a szózokat, hogy csak így élvezed a játékot, mész előre és haladsz, és amit végzel az első, végzel, tehát hogy amennyire csak tudod, kimaxolod a játékot, persze ezt én tenném, hogyha nem streamelnék, mindent felfedeznék magamtól, mindent is, és amikor vége a játéknak, akkor utána, ami eddig kimaradt, összegyűjtjük. Ne haragudjatok, de inkább nézzünk valami mást. Nézzük ezt. És amikor vége van ennek a villogásnak, akkor visszakapjátok a játékot. Lehet ajánlani azt a csatornát, mert akár gondolom Vati Vidya, nem tudom, hogy kell mondani a nevét, gondolom az ő videóit akarod javasolni. Mire végig érsz, kíváncsi vagyok, melyik lesz a kedvenc részed, bosszod. Az a helyzet, hogy valószínűleg ez egyébként egy egyszerű dolog lesz, mert a DS2 tele van olyan bosszokkal, amik így nem nagyon nyújtottak kihívást. De például az üveglovak tetszett, meg az a Verstad, azok így tetszettek. Most egy kapásból őket tudom mondani. Azt mondja Karácska, hogy ő most ide akar jönni. Hogy foglalkozzak vele. Mégis Karácska, most foglalkozok veled, ameddig itt a kredit van. Itt van a koreai fordító. Azt olvastam egyébként, hogy azt hiszem amúgy Japán alapból a DS2, meg talán a többi DS is, hogy nem pontos a fordítás, az angol fordítás. Szóval, hogyha valaki tud japánul, sokkal jobban megérti a lóriát a játéknak, mint így az angol fordítással. Ezt olvastam, de tényleg csak így a lore-ral kapcsolatban. Köszi szépen amúgy a követéseket. Hát Norbi, amit lekéstél az az, hogy az utolsó bosszok, Dark Lurker még megvan, meg a DLC-khez még nem nyúltam egyáltalán. Úgyhogy legközelebb, azaz pénteken, Dark Lurker-es trályok, vagy csak simán ölés, Dark Lurker ölés, illetve DLC-s content csekkolás lesz. Méghozzá azzal a DLC-vel kezdünk, ami az Old Iron Knight-os, vagy Old Iron King. Karácskának szerintem nem tetszik, hogy itt simogatom. Old Iron King-es. És ott lesz a vége felé majd a Fium lovag, akitől meg tudjuk szerezni majd a kardját. Jaja. A Fium miatt nagyon várom. Kíváncsi vagyok, hogy az a fegyver hogy megy ebben a játékba, mert a háromba imádtam. Ha bátor vagy, akkor a DS3 legyen, akkor a második boss előtt mehet a Dancer. Az a helyzet, hogy az nekem, mint így nagy STR statos játékosnak, ez nem biztos, hogy egy jó döntés. De amúgy azt vágom, hogy arra van lehetőség. Az a helyzet, hogy a DS3-ba nem tudtok szerintem olyat mondani, amit így nem tudnék, max a lore-ral kapcsolatban. A DS3-at azt
Hát 140 órán van benne, egy csomó mindent már kipróbáltam, mind streamben, mind streamen kívül. És rengeteg, bocsánat, amúgy mindjárt kikapcsolom, nem, mondjuk nem kell, rengeteg ilyen no-hitrános streamet néztem belőle. Nem tudom, nekem ez a dual wield-es dolog, mondtátok, hogy lehet dual wield-eni, de ez a dual wield-es dolog nekem annyira nem tetszik. Mármint, hogy nekem azt tetszik, hogy egy nagy karddal suhingatunk. Ja, a lore-ból biztos, hogy tudtak újat mondani. Lore-ból biztos, hogy tudtak újat mondani. Sőt, a lore-ra lehet, hogy már nem is nagyon emlékszem. De hogy így a... hogy merre kell menni, hol vannak ilyen titkos dolgok, NPC questek, meg ilyenek, ezeket így nagyon-nagyon vágtam. Most az, hogy ha újra előveszem, mennyire fogom vágni, az már jó kérdés. De hogy így a map, a DS3 mapja az így a fejembe van. Felkeltetek a álmomból, megkérdezitek, hogy hol van ez, meg hol van az, tudni fogom. Aztán ki tudja, hogy mennyire rozsdásodtam be. Már nem játszottam vele, nem is tudom. PUBG-s korszak óta. PUBG-s korszak alatt szét nyomatta magam a Dark Souls 3-mal. Köszi szépen, Budi Matador, hogy itt voltál. Du Heir achievement. Köszi, hogy itt voltál, Budi Matador. Minden jót. Pappá. Üdv mindenkinek közben, srácok. Na, mit mond a néni? Bearer of the curse. I will always be at your side. Becsukom a szemem, én is végig tudok futni fejbe a DS3 mapon. Komolyan, Stélon? Én iszonyatosan szerettem a DS3-at. És tényleg úgy, hogy még nem halt meg egy... Tehát, hogy vannak bosszok, amiket még nem öltem meg. Például a Nameless King, illetve a... Hát a végén az a boss. Valami Cinder. Soul of Cinder? Azt hiszem. Na hát úgy néz ki, hogy Aldia nem adott nekünk lelkeket. Nem adott nekünk lelkeket. És így állunk. 2,6 milliós soul memory-val végeztünk. 160-as szint. Abszolút jók vagyunk. DLC-s bosszokat öltem, de azokat kóba. Azokat csak kóba. Tehát a DLC-s bosszok sincsenek meg egyedül, illetve a Nameless King meg a Soul of Cinder. Azt hiszem ezek azok, amik így kimaradtak. Endingeket láttam, mert kóba meglett a... Hát egy ending biztosan meglett. A másikakat meg megnéztem. De megmondom őszintén, a Gale kóba nem volt annyira izgalmas. Persze haltunk, de hát akkor még jóval tapasztalt. Tehát, hogy nem voltam annyira tapasztalt. Szózas. Aztán lehet, hogy most is el fog kenni minket. És rengeteget kell majd trájolni a bosszokon. De mint látjátok, a DLC-s bosszok nélkül 129 halálig jutottunk. És az a helyzet, hogy ez a szám iszonyatosan belassult. Hát, hogy nem tudom, jó pár stream óta már alig-alig haladt. Tehát, hogy alig-alig haltunk. Szóval sikerült felvenni a fonalat. Igen, Andi, a végére estélbe, most már nem megyek neki a Secret Bossnak. Majd pénteken Secret Bossozunk, meg DLC-zünk. Jó lesz, kacok. Várom. Amióta adtam az ADP-re? Lehet egyébként, hogy azóta, nem tudom. Az helyzet, hogy így ezt így nem vontam le. Azt tudom, hogy amióta
Hát a 40-es tér már megvolt. Lehet egyébként, hogy az ADP segített. Lehet, hogy az volt. Ja, én nagyon biztonságosan játszok. Na, majd megnézzük a DLC-ket is. Kíváncsi vagyok. Kíváncsi vagyok, aztán végre el tudom majd mondani a véleményemet a DS2-ről. Eddig tetszik. Nem csalódtam benne, talán a bossokba, de így a muzsika, a világ, a képi világ és a lore az abszolút kárpótol. Oké, néha végigszaladunk a bossokon, de hogy így nekem tetszik a játék, még így is. Meg azért nem azon, hogy az összes boss gagyi. Csak hát több mint a fele. És ha a halálok számjegyeit összeszorozzuk, akkor pont azt a számot kapjuk, ha hány éves vagy. Komolyan? Igen, most lettem 18, most nyáron. Azért gondolkodtam rajta. Na, kíváncsi vagyok majd, mit fogsz hozzászólni, Norbi. Én továbbra is imádom a szolzokat, és hát... Az a helyzet, hogy nagy fanja vagyok ennek a műfajnak, és törekszem arra, hogy a lehető legtöbb nagyobb Souls játékot végigjátszam. Most így az Elden Ring megjelenéséig, aztán majd utána is. Tehát, hogy jó lenne, hogyha a Souls-okon úgymond túl lennék, mert... Hát előbb-utóbb öregszik az ember, aztán nem 50 évesen akarom bepótolni a szózokat, amikor már nem úgy fog az ember agya a keze. Ja, úgyhogy Surge-ök, Sekiro, Nioh, Demon's Souls, azokat így szeretném. Ja, meg a Lords of the Fallen-t azt is. Remuás kézzel nehéz lenne a volt. Szóval ja. Ez a terv. Úgyhogy skacok, ennyi lett volna a DS-ezési. Abszolút jól haladtunk. Két halál volt, három boss kill. Nem, négy boss kill. Két halál, négy boss kill. És tényleg már csak egy boss maradt meg a DLC-k. Remélem tetszett nektek, skacok.